60 puszta, újabban eléggé felkapott helyszín, a Fejér vármegyei Alcsút-doboztól nem messze. Nem is csoda, hiszen az ott lezajlott nagyszabású építkezések és Orbán Viktor, Magyarország miniszterelnökének neve igencsak nagy port kavartak körülötte. Arról már sokkal kevesebbet beszélnek, hogy ennek a majorságnak, ennek az elképesztően nagy birtoknak mélyebb történeti gyökerei vannak. Ebben a videóban 60 puszta történetét hoztam el nektek. Tartsatok velem! A történészek kutatói álláspontja szerint a mai 60 puszta helyén egy 60 nevű falu állhatott a török korban. A törökök kiűzése utáni időszakban jellemző volt a magyar lakosságra, hogy a semmivé lakatlanná elnéptelenedetté vált települések neveihez hozzákapcsolták a puszta kifejezést. A Fejér vármegyei 60 község helyén a 18. századra egy majorság épült ki, amit már az 1783-as katonai térkép is jelöl 60 puszta néven. 1816-ban költözött a Magyar Királyság területére Habsburg-Lotaringiai József Antal János baptiszt nádor. Habsburg-Lotaringiai József Antal János baptiszt osztrák főherceg, első Ferenc osztrák császár és magyar király öccseként kapta feladatul, hogy a Magyar Királyság nádora legyen 1795-től. Megszervezte Pest gazdasági és kulturális központtá alakítását. Különösen az 1830-as években vett részt tevékenyen a város fejlesztésében, Pest-Buda klasszicista épületeinek, építményeinek megvalósítása, a Nemzeti Múzeum, a Német Színház, a Gellért-hegyi Csillagvizsgáló, a Ludovika Akadémia, vasútvonalak építése, az új pesti és lipótvárosi negyed és a műszaki felsőoktatás fejlesztése. Komoly adományokkal segítette az Országos Széchenyi Könyvtár, a Magyar Tudományos Akadémia létrejöttét. Nagyon jó kapcsolatot ápolva a magyarokkal, ő vette rá első Ferencet, hogy 13 év kihagyás után hívja össze az első reformországgyűlést. Kieszközölte a magyar jakobinusok, köztük a nyelvújító Kazinczy Ferenc kegyelmét, és voltaképp neki köszönhető, hogy 1840-ben Kossuth Lajos, Veselényi Miklós és Lovasi László szabadulhattak a börtönből. Érdemben hozzátett ahhoz, hogy megakadályozza a védegylet feloszlatását, az 1838-as pesti árvízmentési munkálatait irányította, onnantól pedig az árvízkárok rendezését kiemelt fontosságú feladatnak tartotta. Lelkes támogatója volt az oktatásnak és a művészeteknek, Alcsút-dobozon saját kastélyt építtetett magának, és az alcsúti uradalomban egy mintagazdaságot rendezett be, a 60 pusztai majorságot. Életében elért érdemei, tettei után őt nevezték a legmagyarabb Habsburgnak. 1847-ben hunyt el Budán, 71 évesen. De hogy mégis mi köze József nádornak 60 pusztához? A magyar Habsburgként elhíresült politikus 1824-ben rakatta le az alapjait az Alcsút-dobozi kastélynak, amiben majd 1827-ben költözött be a családjával. A környékbeli birtokokat, jelentősebb területeket is magához vette, köztük a mai 60 pusztát, ami még 1819-ben egy 3 napos fényes ünnepség keretében szállt rá, mint 11 000 holdas birtok. József nádor szerette a kihívásokat, ugyanis a terület teljesen kietlen volt, és nem volt egyáltalán a kor elvárásainak megfelelően sem felkészítve a mezőgazdasági munkára. Habsburg József nádor eredetileg 60 pusztát juhtenyészésre kívánta felhasználni. A víziója bevált, ugyanis az ide telepített alcsúti juhok adták a Magyar Királyság egyik legkiválóbb minőségű gyapjúját. Jövedelmét pedig a Magyar Királyság fejlődésére, jövőjébe fektette, korabeli kifejezéssel élve a haza üdvére fordította. 1828-ban József nádor leválasztatta a Mária-völgyi gazdaság területéből 60 pusztát, és mint különálló gazdaság működött az alcsúti Habsburg birtokon. Ebben az évben épült fel a szimmetrikus épületekkel rendelkező majorság. 2 kisebb kúriaszerű épületet kapott, az egyik a tisztilak, a másik a cselédlak volt, ehhez tartozott 2 nagyobb L-alakú juhakol és egy magtár. A magtár elé kerültek a lábas pajták, az ökör és lóistállók, és még több kisebb kiszolgálás segítő építmény is lehetett körülötte. 60 pusztán habár több épületet is emeltek a nádor megrendelésére, maga Habsburg József az Alcsút-dobozi kastélyában élt, amit nyári rezidenciaként használt. Az épületet Pollak Mihály tervezte,
Az a Pollak Mihály, aki a Nemzeti Múzeum tervezőjeként írta be magát a történelemkönyvekbe. Lestján Sándor, József Nádor életrajzírója és a korszak ismert írója, műfordítója maga is megcsodálta a majorságot, ami valósággal egy európai színvonalú mintagazdaság lett. Mikor súlyos kormánygondjai között kifáradt és zaklatott életében csendet, pihenést keresett, leginkább Alcsúton találta azt meg. Alcsút sok örömöt nyújtott neki talán azért is, mert egyedül az ő teremtménye volt. A sivatagból néhány esztendő alatt paradicsomot varázsolt. Minél kietlenebb, minél kopárabb volt a talaj, annál lelkesebben törekedett, hogy termékennyé változtassa. Gyakran felkereste itt jobbágyait, akik úgy tisztelték, mint édesapjukat. 1845-ben Vajda János költő gyakornokként dolgozott a Hatvanpusztai majorságban, és a következőket jegyezte le. Úgy tetszett, mintha az új Magyarország napja kelne ott előttem, ahonnan egy szebb jövendő korszerű művelődésének fénye sugárzik szerteszét a hazára. Az alcsúti uradalom volt ugyanis egész Európában a legelső, sehol utol nem ért tökéjű mintagazdaság. A hatvanpusztai birtok korszerű munkamódszereket alkalmazott, a földjén bérmunkások dolgoztak, valamint az uradalom olyan modern kapcsolatot épített ki a jobbágyi rendszer utolsó földművelőivel, amivel új alapokat helyeztek kilátásba, és ezzel jelentős mértékben elhárították, hogy valaha bármikor is az uradalom és a jobbágyság szembe kerüljön egymással. Ha úgy tetszik, a 19. század közepére egy kizárólag bérmunkára épülő, kölcsönös együttműködési program alakult ki Hatvanpusztán, a jobbágy felszabadítást követően is. Olyan jellegű gazdasági sikerekkel, amiknek híre ment az osztrák császárságban is. A majorságnak rendszeres látogatói és csodálói akadtak, akik tudni akarták a siker titkát. József Nádor 1847-ben bekövetkezett halálát követően örökösei vitték tovább a családi gazdaságot. Hatvanpuszta a 19. század végéig töretlenül működött, azonban már messze nem olyan sikerrel, mint fénykorában. Habár a legtöbb régi kiszolgáló építményt elbontották, a 20. század elején építettek hozzá egy vasbeton szerkezetű víztornyot. Az 1940-es évekre a major külterületi lakott helynek számított, ugyanis a birtokon dolgozó földmunkások mind itt éltek, sőt, mivel családostól az uradalomban keltek és feküdtek le, ezért egy ideig a hatvanpusztai földműves gyerekek részére még iskolát is nyitottak. A második világháború után az alcsúti birtokot a Habsburg családtól elkobozta az új kommunista rezsim, és állami tulajdonba került. Az elhagyatottá vált majorságot a bicskei állami gazdaság vette át, és számos építményt húzott fel a Nádor egykori mintagazdasági épületei mellé. 1960-ban 141 állandó lakosa volt a majorságnak, 40 gyerek pedig minden nap buszozott a Göböl-pusztai iskolába. A majorság lakóinak száma évről évre ugyanakkor csökkenni kezdett. A Fejér megyei hírlap így számolt be az 1977-es hatvanpusztai állapotokról. Hatvanpusztát még 40 család lakja. Elvadult organabokrok védelmében rózsaszínű malac csapat röffen szét az úton. Nagy, lompos korcskutyák feküsznek az ólak közelében. Éledő légycsapat dong a szemétdomb fölött. A mállóvakulatú óriás épületek, hajdan istállók most üresen állnak. Talán magtárnak használják még őket. Lustán terpeszkednek az egykori cserédlakások. Ma is lakottan, közrefogva a deszkából, kukoricaszárból, gajból rakott kerített ólakat. Kitaposott gyalogösvények vezetnek háztól házig. 1977-ben éppen megszűnt a hatvanpusztai élelmiszerbolt, ugyanis oda nem találtak embert, aki ott akart volna dolgozni. A víztorony már nem működött, ezért egy kocsival feltöltött lajtból vették a vizet, amit Göböl-pusztáról hozattak a lakók. A nők innen vették a vizet, hogy főzni és mosni tudjanak a családjaikra. Az 1990-es évekre a majorság teljesen elnéptelenedett, miután magánkézbe került, és innentől a területet lótenyésztésre használták. 2001-re a majorságból mindössze 5 épület maradt fenn. A tisztilak, a cselédlak, 2 óriási földszintes istálló, egy szérű és a vasbeton víztorony. Ebben az időben még 50 dolgozónak biztosítottak helyet a majorságban. 2011-ben került a hatvanpusztai majorság valamennyi épületével Orbán Viktor miniszterelnök édesapja, Orbán Győző ingatlanforgalmazó cégének birtokába. A majorság területét 10 évre bérbe adta a magyar miniszterelnök gyerekkori legjobb barátjának, Mészáros Lőrincnek, aki évi 15,5 millió forintot fizetett neki. Az ügyet Ferenczy Krisztina újságíró derítette ki,
aki megkezdte az Orbán család vagyonosodásának oknyomozói munkáját, azonban 2015-ben hosszantartó betegséget követően elhunyt. Ferenczy Krisztina már akkor arra gyanakodott, hogy a 60 pusztai majorság Orbán Viktor dácsája, vagyis saját üdülője, nyaralója vagy hétvégi háza lesz. Az ellenzéki sajtó 2016-ig egyetlen egy dolgot tudott felmutatni azzal kapcsolatban, hogy Orbán Viktornak valamilyen úton köze lehet 60 pusztához, hogy a birtok határában lefényképezték a miniszterelnök kedvenc kutyáját, Narciszt. További jel volt, hogy a területet lezárták és biztonsági emberek kezdték őrizni. Közben a Mészáros család tagjai a 60 puszta környéki földeket 2015-ös, 2016-os földárveréseken felvásárolták, amiket korábban az államtól béreltek. 60 pusztán az építkezések 2019-ben kezdődtek meg, a Fidesz 2018-as országgyűlési választási győzelmét követően. Erre az időszakra már Orbán győző, mint magánszemély volt a tulajdonosa a 60 pusztai majorságnak. A 60 pusztai építkezéssel kapcsolatban általános kormányzati csend lett úrrá. Egyes ellenzéki sajtóorgánumok szerint attól tartottak a honatják, hogy a magyar miniszterelnök puritanizmusáról kialakított képet jelentős mértékben rombolja. Vagyis erősödhet egy hipotézis eredményessége, miszerint Orbán Viktor miniszterelnök a családtagjai, barátai köré építve egy titkos vagyon gyarapít különböző formában. 2021-ben több elemző az új drónszabályozást is a 60 pusztai birtokkal magyarázza, ami lehetetlenné teszi az oknyomozói felvételek készítését. Az építési szabályokon is módosított a törvényhozás, emiatt a műemléki épületeken végzett munkákról nem lehet hivatalos információkat kérni. A 60 pusztai majorságot felújító fővállalkozó a kilétét is elrejtette. A helyszínen végzett munkával kapcsolatban semmilyen felirat nem jelzi azt, hogy mégis kik dolgoztak a majorságon. 2021-ben a 10 éve felújított tisztilag tetejét visszabontották, hogy az összes épület egységes képet kapjon, szanálták a cselédlakásokat. A komplexum alá 2 mélygarást építettek, és liftet is helyeztek el benne. A 2 műemlékvédelem alatt álló juhakolt elbontották, és a helyükre új építményeket húztak fel, amik külsőleg hasonlítanak rájuk, de alapanyagukban és szerkezeti felépítésükben is eltérnek a műemlékvédelmi normától. Ennek ellenére megörökölték az új építmények a műemléki státuszt. Az egykori cseréllakba 2 lépcsős, átriumos könyvtár épült, az ívelt álmennyezeten a Csengersimai református templom festett fatábláinak másolatait helyezték el. A fotókkal szembesült Gulyás Gergely miniszterelnökséget vezető miniszter, aki kijelentette, hogy tudomása szerint ott oktatószobákat alakítottak ki. Az egykori cselédlakot vendégházzá alakították át, gondolkodó sétányt kapott kápolnával és melegházzal, valamint egy 20 000 literes gáztartállyal rendelkező generátorral, ami végszükség esetén el tudja látni a teljes majorságot, önellátóvá tudja tenni. Az egyik L-alakú épület közösségi termeknek és egy nagy konyhának ad otthont, míg a második lakóépületként funkcionál. A második L-alakú épület pincéje padlófűtéses, valamint egy nagy vasajtóval rendelkezik, ami egy nagy tárolóhelyiséget zár le. A helyzetet még inkább beárnyékolja, hogy a birtokon már több alkalommal szúrták ki a sajtósok, de ellenzéki politikusok is, hogy egzotikus állatokat tartanak, főleg zebrát, antilopot és bölényt. A 6700 négyzetméteres projekt becslések szerint 3-4 milliárd forintba került, ha azt a legolcsóbb építési anyagokkal számítjuk, a tereprendezési és infrastrukturális költségeket nem számítva. 60 puszta egykor valóban a magyar agrárkultúra egyik nagy hatású mintagazdasága volt. Napjainkra a régi földszintes istállók helyén ma már emeletes, liftes lakóházak állnak, veteményessel, üvegházzal, víztározó vízgyűjtő medencékkel. Az egész komplexumot fenntartani képes napelemrendszerrel. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövesse minden közösségi oldalon, Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatorna tagsági felületen keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!